videó, ez itt az American Falls, és az ott a háttérben a Horseshoe Falls, az ott Kanada. Az amerikai oldalról nézzük meg, és nem is vettük túl jól, de az ott már Kanada. Ez most egy picit közelebbről az American Falls, az ott távolban a Rainbow Bridge, és az előbb mi voltunk abban az obszervatóriumban, és itt esik lefelé a víz. Ők új barátunk Simone, régi új barátunk Natalia from Ukraine, Chile, Napocska, az ott mind Kanada. Van egy nagy reptér, szerintem az valami irányított torony lehet, és igazából, szóval nem tudom, hogy csajok, és itt ömlik alá a víz, és meg akarom mutatni nektek a Horseshoe Beach-est. De előbb eszik! Hát nem látszik. Egy nagyon picit látszik a Horseshoe Beach és a kanadai oldalról szép Adrimaskéval. Hát igen, itt vagyunk a Niagaránál. Szóval az ott még mindig Kanada, és közben eseteltünk a Horseshoe, azaz patkó vízeséshez. Igazából ez teljesen igaz, hogy Kanadából belátni oda a patkóba, most innen viszont nem. Ez a lányok sikítoznak, hogy integessenek. Halló! Majdnem elestem, sem olyan. Szóval ez itt a Horseshoe Falls. Kanadával, Napocskával. Így jöttünk így lefelé. Nagyon jól kell baráti, mint járni minden. Onnan indultunk, és bejöttünk idáig. Shoe Horse! Nem! Horseshoe! Jézuses! Van egy chilling. Többiek ott fönt vannak, most jöttünk le. Ez így itt a vízesés. Ez a, mindig elfelejtem, Horseshoe, a másik pedig a American Rainbow Bridge. Azzal lehet átjönni Kanadába. És jó! Így! Sziasztok! American Falls. Horseshoe Falls. Adri nem izgatja el. Natália. Csülli. Natália még csak most fogta fel, hogy videózom. Hi! És az áldozatok azon a hajón. Ebben a teremben már voltunk fönt. Ezek a fák már Kanadában vannak. Nem. Most ide egészen bejöttünk az American Falls-ba, nem tudom mi látszik. Egy picit húzatos. Csajok már ott fent vannak, ilyen kabátban vagyunk mi is, és itt megyünk így a lépcsőn. Benne! És most én is benne vagyok? Most benne vagy a videóban, integessél! Juhu! Juhu! Feljöttünk ide az American Falls oldalán, és ott bizony van egy szivárvány. És
Sülében tök biztos, hogy az a baj, a videóban zoomolok, szerintem az nem lesz nagyon szép. Hát még jól pufázok, anyukámnak csinálom, ne viccelj. És ott lent van a Chili és a Nárkész, de szerintem azt meg... Jó, nem, az nagyon gáz, bocsánat. Szóval, hogy... Gyere, összecsivarványban, juhu! És most bejöttünk ide az American Falls alá. Itt egy ilyen kisebb, és ott ez a nagy. És nem tudom, látszik, hogy a kisebbhez oda fel fogunk menni a vízezés alá. Most egészen itt folyik le, ez itt az egyik vízesés, ugye a kettő közül az American Falls. Itt hajókeztünk az előbb. Jaj, bocsánat. Pont úgy, ahogy ők. Juhu! És az pedig a Horseshoe. Most az egyszer nem rontom el. Rengeteg sirály van, undorítóak egyébként. Na de semmi gond. Megmutatom itt, és így lent állunk itt körbe. Sárga eső kabiba persze. Egy kicsi vízesés és a nagy. Hey Mono! Üdv Kanadából! Wait a second, I don't know. So Mono! Na, vagy Mono, figyelj! Lefotózom, vagy mozgókép, vagy mit csinálok neked? Hogy lásd. Szóval tök jó, kár, hogy nem jöttetek át. Itt a nagy kaszinó. Ott meg tudod, baszta meg most írtak, hogy le fog merülni. Na jó van, kikapcsollak, ciao. Ja, várjál, gyorsan leviszlek a hídhoz. Várjál, viszlek a hídhoz, azt a kurva le fog merülni. Na, figyelj, ott a híd. Jaj, le fog merülni, bassza meg. Na, szóval tök szép. Puszi!